Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit a bodybuilding.blog.hu legújabb videójában, én Tomi vagyok, és a mai főszereplőnk az Indiana Jerky Dried Meat, ami nem más, mint egy szárított marhahús. Ez egy 25 g-os kiszerelésű termék. Mindazoknak, akik már ráuntak a csirkehúsra, és már a fülükön is a csirkemell jön ki. 100 g termékben 50 g fehérje van, ami szerintem nem olyan rossz. Hogyha ezt erre a zacsira osztjuk el, akkor az azt jelenti, hogy 12,5 g-nyi fehérjéhez fogunk jutni, hogyha ezt mindet megesszük. Snackként árulják alapvetően, tehát ez pont arra jó, hogy megvedd, és ott tartsd az asztalodon a munkahelyen, és hogyha úgy érzed, hogy valamit szeretnél csemegézni, megfalatozni, ami nem fehérjepor, illetve nem proteinszelet, akkor ebből is lehet fogyasztani. Szerencsére vannak az ilyen termékek, amiket megvehetünk. Egy ilyen egyébként talán 1000 forint körül van. Mi azt a Jim Beam-től kaptuk, ahol most akciós. A jimbeam.hu-n lehet megvásárolni, érdekes, mert ugye ez szárított állapotban ez a hús, de lehet főzni is belőle, tehát hogyha valaki ilyen rámánleves fanatikus például, vagy szereti így a leveseket, és szeretne vele valami betétet, akkor ilyet is használhat. Főzés során megszívja magát vízzel, aztán már készülhet is a fincsi leves. Most pedig próbáljuk ki, hogy milyen. Illatra olyan, mint hogyha valami szalámi lenne. Így néz ki, nem tudom mennyire látszik. Állagra, hát ilyen puha, hajlékony, némiképp gumiszerű. Egy az egyben téli szalámi ízol. Az zacskón egyébként az van, hogy hot and sweet, tehát elvileg édes és elvileg csíp. A csípést már kezdem érezni. Egyébként is nagyon melegen van, ilyen a panel, ilyen a nyár, de nem vészes. Amire még tök jó, rendkívüli módon erősíti az állizmokat. Tényleg kijött belőle ez a csípős íz, egy ilyen nagyon finom bizsergést érzek a számba. Rágógumi helyett is nagyon frankó, tényleg nagyon finom, tényleg nagyon érdekes, és nagyon jól fel tudja dobni mondhatni egyhangú étrendet. Szerintem próbáljátok ki, mindenképpen megér egy misét. Köszönjük még egyszer a Jim Beam-nek, hogy elküldte nekünk. Holnap mindenképpen fogok belőle csinálni egy rántottát. Estére beáztatom vízbe, úgyhogy reggelre így vissza tudja nyerni a víztartalmát, és sokkal puhább lesz. Aztán egy kis szárított paradicsom mellé hagyma, szerintem lehet, hogy még egy sonkával is feldobom, illetve egy kis feta sajta, úgyhogy igazi király reggeli lesz belőle. Próbáljátok ki majd ti is. Sziasztok!